ami engem így nagyon megragadott, hogy ez egy élő közösség. Hát itt úgy éreztem, hogy itt van élet. Már maga az, hogy az ember megoszthatja a személyes problémáit, és közösen imádkozhatunk érte, az már nagyon nagy segítség tud lenni. A gyülekezet nem csak arról szól, hogy te jól érezd magad, hanem hogy valamiképpen találd meg azt, hogy mivel szolgálhatsz. Hogy mi a Gazdagréti Református Gyülekezet, azt elmondom neked ennek a logónak az alapján. A logónak története van. Az első sávban szürke kockákat találsz, és ez a történet első része. Hol vagyunk? A nagyvárosban. Látod a házakat, szürke kockák, ablakok. A lakótelep az a hely, ahol a nagyvárosi élet sivársága, elidegenedése kibontakozik, és még az épületeken keresztül is megjelenik. Ez az a hely, ahol a gyülekezet, a Gazdagréti Református Gyülekezet született 20 éve. Bejöttünk a templomba. Ezen a helyen közösség formálódik, ahol emberek találkoznak Jézussal, akkor nem csak Istennel születik egy kapcsolat az életükben, hanem egymással is új kapcsolatba kerülnek. Ezért ez a templom, amit látsz, erre úgy tekintünk, mint a gyülekezet családjának az otthonára. De persze nem csak itt éljük meg a közösséget, amikor itt van 200 ember egy vasárnap, meg 40-50 gyerek, hanem a gyülekezet kis csoportokra épül, kis közösségekre, ahol az emberek csiszolódnak egymáshoz. És amikor elkezdjük egymást megismerni, és közösség születik, akkor elkezdjük megismerni egymás rossz oldalát. Kiderül, hogy nehéz emberek vagyunk, nehéz minket elhordozni, és az a helye annak, ahol megtanulunk szeretni, megbocsátani, bocsánatot kérni, és így csiszolódunk egyre inkább abba az irányba, ahogy Isten látni akar minket. Nem magunkért vagyunk itt, hanem ezért a lakótelepért, a nagyvárosért, és ennek a jele az, hogy az épület is bővül, hogy építkezünk, mert kinőttük a meglévő helyiségeinket, és ahhoz, hogy tovább menjen Istennek ez a munkája, ahhoz szükségünk van erre az infrastruktúrára. Ez beszél a jövőnkről, hogy hisszük, hogy itt a lakótelepen nagyon-nagyon sok olyan ember van még, akinek szüksége van erre az életre, szüksége van a közösségre, szüksége van a Jézus Krisztusban való gyógyulásra, és ahogy mi, mint meglévő gyülekezet egyre jobban összekapcsolódunk, egyre jobban növekszünk, mint egy növény, egyre inkább gyümölcsöket fogunk hozni. Arról beszél, hogy hiszük, hogy Isten még szép és fényes és ragyogó jövőt készít ennek a gyülekezetnek ebben a közösségben, a nagyvárosi közösségben. Ez az ige szólított meg bennünket Ézsaiás próféta könyvéből, amikor Isten azt mondja, hogy ne a régi dolgokon tűnődjetek, mert ímén újat cselekszem, most kezd kibontakozni, folyót fakasztok népemnek a sivatagban. És azt éreztük, hogy nagy áldozat, ha belevágunk a templomépítésbe, hogy mindez alapjaiban felforgatja az életünket, mind anyagilag, mind más értelemben sok áldozatot kíván, de hogy Isten erre hív minket. A főépületnek a második üteme készül most, ami egy kb. 600 négyzetméternyi épület, és elsősorban a gyülekezet közösség életét fogja elősegíteni. Épülnek benne kistermek, ahol vasárnap délelőtt a gyermekistentiszteleti csoportok tudnak találkozni. Épül egy nagyobb gyülekezeti terem, közösségi terem, és egy ifjúsági klub. Egy középiskola mellett vagyunk közvetlenül, már most álmodunk azon, hogyha ezt a klubot megnyitjuk, akár kora reggelenként, beülhetnek egy teára, egy beszélgetésre, hogy értékes kapcsolatok születhetnek. Mindennek a költsége ez kb. 130 millió forint, és ebből 51 millió forintunk van most. 22-23 millió forintot a gyülekezet adakozott. Támogatja még a Magyarországi Református Egyház Dunamelléki Egyházkerülete, jelenleg ezek a fő forrásaink. Hogy hogyan megyünk tovább, azt még nem tudjuk, de hitünk van arra, hogy ha már a bő egyharmada összejött az összegnek, akkor
Isten velünk lesz a jövőben is. Úgyhogy a befejezésről még nem tudunk nyilatkozni, de szeretnénk minél hamarabb birtokba venni az épületet.